Hello, hello! Állítólag koffeinfüggő vagyok. Ezt írtátok? Nem is igaz. Mindjárt megbeszéljük, csak előbb megiszom a kávém. Jól van. Ez volt a ma pizza, ugyebár. És most akkor komolyabb téma. Többen kérdeztétek, hogy miért nem beszélek a más jellegű végé a bővítésekről, ugyebár mindig csak a PCI Riser, meg az elosztó, meg ilyesmi, és beszéljek egy kicsit az M2-ről, M2 foglalatról, és akkor néztem, mint hal a szatyorba, mert én sem igazán tudtam róla. Magát az M2 foglalatot ismerem, csak azt nem tudtam, hogy lehet belőle végéját bővíteni. Nézzük, miről is van szó. Tehát ő itt egy M2-es foglalat az alaplapom, ami M-típusú, ugyanis így dugjuk be a kártyát, ahogy látjuk a képen, így ebből az irányból, és jobb oldalon látható egy pöcök. És van a másik fajta, a B fajta, aminél bal oldalt van a pöcök, ami nekünk nem jó, mert az SATA alapú, a jobb oldali pöckös pedig a PCI Express alapú csatlakozó. Ha esetleg téves infót közlök, nyugodtan írjátok, mert ez még nekem is annyira új, hogy most néztem itt gyorsan utána, és gyorsan összeszedtem pár képet, hogy beszéljek róla egy kicsit. Ugyebár így néz ki, amikor berakunk az alaplapba egy ilyen kártyát, láthatjuk, onnan rakjuk be, jobb oldalt van rajta a vágás, tehát nekünk ez jó. Bár mondjuk ezt megcáfolnám, mert találtam Risert B plusz M típusúba is. Miről is beszélek, mi az a B plusz M típus? Tessék! Arról van szó, hogy ugyebár amit mondtam, hogy a jobb oldalon van a vágás, és ebbe a kis részbe 5 pin van, 5 csatlakozó van. Ez a PCI Express alapú csatlakozás, és van a, aminél bal oldalon van a vágás, akkor ott 6 pin van a kis részen. Ez pedig a SATA alapú csatlakozás, erre kötik a mindenféle SSD-ket, ilyesmit, bár erre a másik fajtára is lehet. Ugyanis vannak olyan kártyák, amiket bele, tehát van olyan kártya, amiben mind a kettő berakható. Itt van fenn maga a csatlakozó, ugye ezek a csatlakozók, hogy jobbra van a vágás, balra van a vágás. A jobbra vágottba belemehet a jobbra vágott kártya, a bal oldalon vágott csatlakozóba pedig a bal oldalon vágott kártya, és vannak olyan kártyák, amin mind a kettő belemehet, tehát B plusz M típusú kártyák, mert ugyebár ez a jobb oldali az M típus, a bal oldali a B típus. Részletesebben ne kérdezzétek. Na, szóval ez a lényeg, hogy ilyen három fajta kártya csatlakozó van. Van ilyen is, ami univerzális, hogy mind a kettőbe belemehet. Közben mazsolázgatok itt. Ugyebár így néz ki. Van több fajtája. Azt hiszem úgy van pontosan, hogy 8 GB per szekundumtól láthatjuk, hogy van ez a Ultra M2-es, ami már 32 GB per szekundumot is le tud kezelni. És ebbe jön az, ami nekünk bányászoknak kellhet, mégpedig a Riser, ami pedig így néz ki. Ugye látjuk, hogy ez egy jobb oldalon vágott, tehát ebbe az irányba dugjuk be, jobb oldalon van megvágva. Egy kábelen jön ki a Riser fej, amin ezen a típuson például egy PCI Express 1-es, X1-es csatlakozás van, amihez pluszban adjuk a tápot, ilyen kis csatlakozóval, ahogy a Risereknél megszokhattuk a Riseren, Riser fejen. Ugye ez a Riser csatlakozó, ez a felső rész, ami bemegy az M2-be,
és ez a fejrész, amibe magát a kártyát dugjuk. Hát nem a kártyát dugjuk magát, hanem ugyebár még egy USB riser is kell akkor pluszba, vagy szalagkábel, amire rákötjük a kártyát. Ugye itt a megtáplálás, belekötjük és kész, ennyi a dolgunk vele. És ez miért jó? Mutatok egy példát. Nagyítás. Ez például egy olyan alaplap, amin van 4 darab X16-os, plusz 3 darab X1-es PCI Express csatlakozó, és még van 3 darab M2-es csatlakozó, lehet számolni. Ugyebár akkor itt simán megejthető a 8 kártya, de akár a 10 is ugyebár, csak ugye, mint köztudott, csak 8-at kezel a Windows. Nézzük, van itt másik fajta alaplap, amin úgy van, hogy van 2 M2 Ultra csatlakozó, amire még szintén plusz rá lehet kötni videókártyákat a Ryzenrel. De ugyebár ezek ilyen, látható, hogy ezek ilyen nagyon gaming alaplapok, tehát ilyen drága fajták. Bár nekem például van egy ilyen olcsó AM1-es, amin szintén van M2-es csatlakozó, nem tudom, hogy milyen. Na de mindegy, így néznek ki még ezek a Ryzerek. Ilyen szerelési kellékek, ugye egy SATA-s plusz power csatlakozó. Ez viszont például nem X1-es PCI Express csatlakozás, hanem X4-es, de teljesen mindegy, ugyanúgy bele lehet rakni a Ryzert. Ugyanis, ha jól tudom, akkor ez az M2-es, ez X4-es PCI Expressnek sebességet érhet el, ugyanis 4 PCI Express csatorna van benne, vagy annyit tud kezelni. A SATA-s verzió meg azt hiszem csak 2-t. De ezek most ilyen lényegtelen információk. Ez a lényeg, hogy van lehetőség M2-n is bővíteni ugyebár a videó részt. Nos, itt van például egy laptop, csak úgy érdekességnek. Ennek szintén jobb oldalt van a vágása, tehát elméletileg jó bele a Ryzer. Ilyenkor megindul az embernek az agya, hogy oké, ha van egy laptopom, amiben silány a videókártya, de van rajta ilyen M2-es csatlakozó, ami fogadja a Ryzert, akkor elméletileg, ha én rákötök egy videókártyát, akkor nekem lesz egy olyan laptopom, ami odaver? Voltak kép, igen. Persze külső monitorra kötve, a nyerővel meg már vehetsz egy asztali gépet is, de ezek szerint megoldható így is egy laptop bővítése. Van itt egy kép, ezen például egy ilyen mikro vagy milyen PC ez. Ugye láthatjuk, hogy egy ilyen nagyon pici ez a kis mini-mini gépezet, amiben megy M2-es kártya, bele van rakva a Ryzer, és rá van kötve egy 980-as EVGA kari. Ugyebár akkor így már izmozhat ez a kis verkli is videótéren. Nem tudom, van itt még érdemes, hát itt csak, hogy amikor be van rakva, hogy így bekötjük a az M2-es foglalatba, általában ilyen csavarhelyek vannak, ahol rögzíthetjük is, és akkor itt bepowereljük. És már mehet is bele a Ryzer, és használhatjuk. Tehát még plusz kell egy szalagkábel vagy egy Ryzer bele. Akartam megmutatni mi... Ja, csak ennyi, hogy ugyebár van olyan fajta Ryzer is, ami közvetlenül bemegy a portba, az M2-es portba nincsen külön szalagkábeles hosszabbítása, azon mindjárt rajta van a 12 voltos powerelés és az X4-es slot, mert ugyebár ez X4-es, mert nagyobb, mint az X1-es, ha jól látom. Viszont mint az előbb mutattam, akkor elméletileg az is ilyen.
Igen, ugyebár ezen látszik, hogy pont ez ilyen fajta. Ez a szalagos. Ez szintén közvetlenül belemegy a portba, és nem kell hozzá külön szalag. Aha, itt mutatja is, hogy PCI Express 4X-es, 64 pines. Maga a csatlakozó, és 12 volt power input mehet neki ide be. NGFF M2. Tehát MS. Jó, lehet, hogy vannak guruk, akik kenik vágják ezt az M2 témát. Ők majd biztos beszólnak, de hát... Mondom, én ezt pár órája ismerem, úgyhogy... Most gyorsan összeszedtem róla annyi tudást, amennyit hirtelennyében tudtam, hogy megosszam veletek is. Ezt akartam még megmutatni, ugyebár mondtam, hogy van ez a B plusz M típusú, hogy elméletileg ezzel, ugyanis itt két vágás van a csatlakozó részen, van külön egy fejrész, ezen már van valami, hát mondj, komolyabb elektronika, hát van rajta némi elektronika, mert ugye ezeken semmi nincsen, se egy ellenállás, semmi. De itt már van némi elektronika, ugyebár ebből a szalaggal csatlakozik be a csatlakozó részre a fej, és itt láthatjuk, hogy kettő darab vágás van, ha felnagyítom át, elég rossz minőségű a kép. Tehát itt kettő darab vágás van, tehát ez belemegy a bal oldalon vágott csatlakozóba is, tehát a SATA félébe, és elméletileg azon keresztül is kell menni, mert ugye, ahogy mondtam, a SATA alapú M2 csatlakozó is PCI Express lanokon keresztül, vagy csatornákon keresztül működik, vagy valami ilyesmit olvastam most róla. Úgyhogy elméletileg megoldható ilyennel az is, hogy a B-típusú M2 csatlakozóra is kössünk videókártyát. Jó, ennyi lett volna. Ez csak úgy érdekességnek. Kicsi a valószínűség, hogy én ilyet fogok használni, de sose tudni, hogy valakinek nem hasznos ez az info. Ránéztem eBay-en, olyan 10 dollár körül árulják, tehát durván 3000 forint van free shippinges, úgyhogy nem vészes az ára. De láthatjuk, hogy akár egy ilyen kis mini PC-t is, PC-re is rá lehet kötni a végéját. Én azt mondom, hogy szerintem még laptopra is. Úgyhogy semmi akadály, hogy egy kicsit rátuningoljunk a laptopra. Igaz, hogy csak asztali körülmények között lehet, mert ugyebár a VGA-t egy monitorra kell kötni, plusz kell a VGA-nak tápegység, bár itt találtam, elég jól megoldották egy ilyen laptop töltőszerűségről, egy ilyen kis átalakítással. Érdekes. Minden esetre érdekes. Valahol most fórumon vagy valamelyik Facebook csoportban láttam egy ilyen listát, én azt hiszem vegán fórumán láttam, inkább azt mondom, hogy ott láttam, egy listát alaplapokról, ahol már eleve úgy volt feltüntetve, hogy ugyebár a PCI Express slotok száma az alaplapok mellett, és plusz még, hogyha van rajta M2, és akkor van olyan, hogy 4 PCI Express plusz 2 M2, és akkor úgy jön ki a 6 kártya, akkor van, ahol 5 plusz 1 M2, vagy 5 plusz 2 M2, tehát ott már eleve abban a listában így voltak feltüntetve. Ha esetleg megtalálom, akkor belinkelem, ha nem, akkor menjetek fel vegánnak a fórumjára, és ott nézzetek körül. Hát nem tudom, hogy melyik szekcióba, de gondolom valami a VGA kártyákkal foglalkozó résznél találtam. Csak úgy spontán olvasgattam, és akkor jött elő. És mivel múltkor már kérdeztétek, hogy miért nem beszélek az M2-es csatlakozókról, akkor még nem értettem, hogy miért, de most már rájöttem, és akkor itt van, beszéltem róla. Ennyi. Elméletileg szépen lehet M2-n keresztül is bővíteni. Néztem róla egy videót, ahol 8 kártyás riget állított össze a srác, ott 6 plusz 2-es,
tehát 6 PCI Express csatlakozója volt, és 2 darab M2-es csatlakozó, és így egy 8 kártyás gépet rakott össze, de ilyenkor még azért a végén úgy kikacsonytok és megkérdezem, hogy és mi van, hogyha egy ilyen elosztó, tehát egy ilyen M2-es Riserbe én beledugok egy 3-as elosztót? Ó, na akkor mi van? Akkor elméletileg mondjuk ide egy 3-as elosztóval lehetne akár 3 VGA-t is rakni egy ilyen kis minicskébe, ugye? Ugye jó a gondolat. Nem biztos, hogy megvalósítható, csak úgy gondolati szinten így elkalandoztam. Na, tényleg ennyit most az M2-es VGA bővítésről, remélem hasznos volt az info. Sziasztok! Vagy legyek más stílusos, mert hello.